Sziasztok, gyerekek! Kaptam egy nagyon jó kérdést. Azt írja egy fiatal fiú, hogy a szerelmével beszélgettek éppen, és hát a szerelme szót ejtett arról, hogy a munkahelyén hát ilyen szórakoztató iparban dolgozik, és hát nem túl kellemes emberekkel találkozik, ápolatlanok, cigarettáznak, isznak, durvák, nagyhangúak. Hát talán itt tudnám a legjobban visszaadni. És ő rászólt a szerelmére, hogy ne ítélj, hogy ne ítéltessél. Erre a szerelme válaszolt, hogy én nem ítélkeztem, csak véleményt mondtam. És akkor kérdezi a fiú, hogy hát akkor mi a különbség az ítélkezés és a vélemény nyilvánítás között? Nagyon jó téma, nagyon hálás téma, jó ki lehet vesézni, ugyanis ugye nagyon sok múlik, hogy mit értünk az egyes szavakon. A vélemény nyilvánítás az egy hát sokkal szelidebb, enyhébb formája az ítélkezésnek, hiszen ha azt mondom, hogy vélemény, abban benne van, hogy vélekedek valamiről, vagy vélekedem valamiről, nem érzem megfellepezhetetlen ténynek az én ítéletemet, és nem török egyértelműen pálcát valaki felett. A vélekedésben benne van az, hogy szubjektivitásom korlátaival tisztában vagyok. Ameddig szubjektum vagyok, ameddig szubjektumként a mindenségtől elhatárolódott egységként, egóként élem meg magam, addig a véleményem csak szubjektív lehet, és nem tarthat igényt az objektivitásra. Tehát a vélemény az valóban egy enyhítő forma, és egy véleményt az ember el is tud általában fogadni. Na most miben különbözik a vélemény az ítélettől? És itt ugye vissza kell mennünk egészen a Teremtés könyvéig, ahol ugye Ádám és Éva a jó és a rossz megkülönböztetésének a fájáról ettek, és attól fogva a mindenséget kettéhasították. Egyik részét ugye állandóan el akarták tolni maguktól, a másik részét állandóan maguktól akarták húzni. Vágyak és elutasítások keletkeztek bennük, elveszítették az ártatlanságukat. Na most, ha az én véleményem erőteljesen át van itatva a jó és a rossz elkülönítésével, akkor válik ítéletté. Ha én azt mondom, hogy milyen kis gömbölyded ez az asszonyka, akkor abban benne van, hogy ő molett, van plusz súlya, de benne van az is, hogy én ezt úgy nagyjából el tudom fogadni, és én csak észrevételeztem a véleményemet. Na most, ha én azt mondom, hogy de ronda kövér ez a nő, vagy mit tudom én, már szél kifolyik a szoknyájából, vagy miért nem fogyókúrázik, vagy valami, akkor már ítélkezés, mert elítélem. Ha én azt mondom valakire, hogy huncut legény, az egy vélemény, és abban van valami kedves megértés és elfogadás felé. Ha azt mondom, hogy egy link akasztófára való tróger, akkor már ítélkeztem. Na most, tehát a véleményt az ítélkezéstől, az erősség végül is, a vélemény is egyfajta elkülönítés, sőt még a dicséret is, mert hogyha valamit dicsérek, akkor ugye minden mást rajta kívül elutasítok. Ha valamit kiemelek, a pozitív, bármilyen pozitív diszkrimináció egyben a világ többi részére negatív diszkrimináció. Ha
ha erős elutasítás kapcsolódik valakihez vagy valamihez, mert nem csak emberek fölött mondunk ítéletet, hanem bizonyos principiumok felett, például ugye a kettős mérce, ami az én veszőparipám, amikor valaki azt mondja, hogy ja, hát amit te teszel, az gonoszság, amit én teszek, azt meg te hoztad ki belőlem. Ez egy kettős mérce. Ez ellen én mindig föl szoktam emelni a szavamat, és hogy el lehet gondolkodni, hogy ez most ítélkezés vagy nem ítélkezés. De visszatérve az eredeti kérdésre, tehát, hogy az illető hölgy most mennyire, milyen éllel mondta a véleményét az ő munkahelyének a publikumáról, az dönti el, hogy ő véleményt mondott, vagy ítélkezett. Ellenben nagyon fontos, hogyha mi egyszer kijelentjük valakinek, hogy ne ítélj, hogy ne ítéltessél, akkor mi se ítélkezzünk. Ugyanis ha én az ítélkezés fölött ítélkezem, és azt mondom, hogy igen, fölemelem az ujjam, te most ítélkeztél, tehát rossz vagy, akkor én magam is benne maradtam még az ítélkezésben. Ha én egyszer nem ítélkezem, akkor nekem mindegy, hogy valaki ítélkezik, vagy nem ítélkezik. Isten fölhozza napját jóra, rosszra egyaránt. Esőjével enyhet az igaznak és hamisnak. Tehát, ha én egyszer nem ítélkezem, akkor az ítélkezés fölött is sem ítélkezem. És ha nem ítélkezem az ítélkezés fölött, akkor nem ítélkezem se a másik ítélkezése fölött, se a magam ítélkezése fölött. És attól a pillanattól kezdve a saját ítélkezésem sem ítélkezés. Ugye nagyon fontos, hogy az ítélkezésen felül kell emelkedni, nem elfojtani. Nem az a célunk, hogyha látok valakit, és a bicska nyílik ki a zsebembe, hogy egy férfi például arcul üt egy nőt, vagy egy gyengébet bántanak, és többen rugdosnak össze egy hajléktalant, és akkor nem azt mondom, hogy jaj, hát én nem ítélkezem, és elmegyek szépen mellettük, álszent képmutató módon, hanem igenis oda megyek, és kinyitom a számat, és azt mondom, hogy hagyjátok békibe, ne bántsd a gyengébbet, még akkor is, ha esetleg utána nekem esnek és összevernek. Nem ítélkezem az ítélkezés fölött sem. Akkor nem ítélkezem. Akkor tud az Isten dolgozni bennem, amikor én már a jón és a rosszon felülemelkedtem. Nem elfojtom magamba, hogy jaj, de ellenszenves ez az illető Sanyi, vagy Sári, vagy mit tudom én, bárki, vagy a szomszéd, azt mondja, vagy egy házbeli valaki, és akkor azt mondja, jaj, hát nem szabad ítélkeznem, és akkor megpróbálom őt ezével ugye a Szörényének volt egy száma, hogy bemázol deszka az imádott márvány, és akkor ugye a bemázol deszkát megpróbálom megdumálni valahogy, hogy ó, ő márvány, meg mindnyájan Isten gyermekei vagyunk. Hát persze, hogy azok vagyunk, de attól még ha valami atrocitás történik, és egy férfi erőszakkal lép föl nővel, vagy gyerekekkel szemben, akkor még azért nem ezt hangsúlyozok, hogy jaj, hát igen, hát annyira megértem őt is, és én nem ítélkedem fölötte. Meg kell találni itt is az összhangot önmagunkkal és a világgal, és ha nem ítélkezünk, akkor az ítélkezés fölött se ítélkezzünk. Nincs jó és nincs rossz, de ha van jó és van rossz, az sem lehet rossz, mert egyszer nincs jó és nincs rossz. Gyerekek, akinek még nem fájdult meg a feje, annak kívánok további szép napot. Sziasztok!